12 éven aluliak számára nem ajánlott. Higgy el nekem, hogy én és a lánya Barbara nagyon szeretjük egymást. Nem vagy szép. Egyáltalán nem vagy szimpatikus. Nem vagy gazdag, és még a tetejében olasz is. Rosszabb, római. Az rosszabb? Viszont arra gondoltam, hogy meghívom néhány volt iskolatársam. Na ne! Giovanni! Mi újság? Eltelt 20 év, és ugyanaz az arc. Igen. Barom arc. Szívem, nem mutatsz be ennek a rokonszenves baráti társaságnak? Mindenben és mindenre a vendégei vagytok. Tetszik? Mi az, hogy? Te nős vagy, ugye? Mi van? Az ügyvéd. Kapaszkodj meg. Zürichben vagyok. Te nős vagy? De hát Tragédia. A történik? feleségem éppen betart. Giovanni! Drága szerelmem. Szerintem tetszel neki. Ó, ne. Elvarázsoltad. Hagyjám már, hogy én ne tetszem egy férfinak, ha ne hülyeskedj. Szia, drágám, megjöttem. Szia, édesem, egy csókot. Összekeverte a bőröngyét az enyémmel. Jöjjön csak be. Kis csokoládé. Pici pesgő. Az lesz Daniele villája. Mekkora ingatlanadót fizethet? Rám egy inge gatyája. Egy borzalom, 22 óra utazás. És akkor mit szóljak én? Nekem beizzadt a seggem. Először is. Abszolút, de abszolút tilos a randabeszéd, a disznóvicc, a böfögés és a meteorizmus. Meta, micsoda? Barbara! Igen, drágám? Gyere, bemutatom a barátaimat. Ki ez a ribanc? Hé, szép fiú, vegyél gyorsan vissza egy kicsit. Már megbocsássatok, de mit csináltok? Hová mentek? Leszálltak a tökünkről, menjünk, szórakozzunk egy kicsit. Ne, Peter, ne nyújkálj, én holnap nősülök. Van személyzeti kijárat? Kifele! Dögölj meg, bebőrültél, he? Kóstold meg a virslit, félelmetes. Látom, maga nem fél a koleszterintől. Koleszterin az infarktus legfőbb okozója. Megtenne egy apró szívességet? Hogyne? Megvakarná egy kicsit a tököm, mivel a kezem tele van. Hogyan? Ezeknek mi bajuk van? Neveletlen!